Jó ez a wire, ezt nem használom. Fish! Jó legyen. Shuriken. Mi a fasz ez? Vagy jó, tudom vinni ezt is? Legyen ez a hal. Jó lesz ez a hal. Mi van még itt? Úristen! Nekem még izé kéne, tools, lockpick. Ja, meg kell találni ezt a készfájlt. Simán. Ez hamar meg lesz. Hú, de szép amúgy ez a hely. Hogy nyomja a motoron, te jó ég? The Revenant Alexa Carlyle and her 3 adult children, younger brother Zachary, grandson and daughter-in-law, are all gathered to conduct Carlyle's sham funeral. Curiously, Carlyle summoned a famous London PI soon after arriving this morning, but his purpose at Thornbridge is yet unclear. Now, the target knows that you're coming, and her guard detail... Aha, szóval tudja, hogy jövünk. Eddig már volt már olyan, aki tudta, hogy jövünk, nem nagyon. Any appeal for backup is going to fall on very deaf ears. Good luck, gentlemen. Jó, volt már olyan, aki tudta, hogy izé jövünk. Ez nem ijeszt meg kicsit se. Lehetünk fotósok? Vagy detektívek? Csukosul detektív leszek? Private investigator. I have an appointment with Madame Carlyle. Please wait. Mr. Whitmer is here to see Madame Carlyle. You can go right in. That is Phineas Whitmer, the famous private investigator hired by Madame Carlyle this morning. I'm curious why he's here. Maybe you should do some detecting yourself, 47. De jó lenne. Akarok detektíveskedni. A famous private investigator summoned by Alexa Carlyle. Most itt mi van, 47? Mi a probléma itt? El kéne kapni valahogy menet közben. Csak a takarító szolgálat. Mit tudok csinálni ezzel a hallal? Mire jó ez a hal? Istenem, mi ez hal? Ez egy blobfish amúgy, ez magyarul nem tudom mi, de hogy... Azok egy unicorn is szar. Sok emberre kell itt odafigyelni. Istenem, bazzeg ez a hal. Lehet dobni amúgy. Ezzel a hallal fogjuk kiütni a csávót, ez már biztos.
Na mi van? Erre jön? Kukucs! Mr. Whitmer, thank you for coming on such short notice. Itt is vagyok. Tragedy has fallen upon us, and I need a quick resolution. Hé, miért áll bele így az arcomba? Ja, jó. Absolute discretion. Absolute discretion, ez egyértelmű. Ez egy alap dolog. Diszkréció az nálam nem egy külön kérés. In my experience, a thorough examination of a potential crime scene is half the job done. Good. Érdekes, hogy amúgy senki nem kérdezi meg, hogy miért van nálam ez a hal. Madam Carlyle has asked me to assist you in any way possible. Úgy, oké. Mr. Whitmer, I understand that you've traveled from London. Would you care for some refreshments? Or do you prefer to go straight to Mr. Zachary's sleeping quarters? I prefer to get started. Én szeretem minél gyorsabban elintézni ezt a dolgot. Ez is halamat esetleg le tudnám tenni valahova? Akváriumuk nincs, vagy valami? Mert hogy így nem szereti a friss levegőt annyira. Tudja, fulldoklik egy kicsit. Current affairs surrounding Madam Carlyle are of a delicate nature. You may be familiar with the recent announcement of her death. You'll Jaj, probably know szegény. that the staged funeral is scheduled to take place tomorrow. Madam's children were not informed until this morning that their mother was in fact not dead at all. Szóval... So please bear with them. Aha. They seem affected by the rather unusual situation. A gyerekek se tudják, hogy nem halott a nő. Mert ugye az ő temetése van most, arra jön mindenki. És nem szabad, hogy kijusson. Before you inspect the crime scene, I will tell you this. The case concerns the death of Mr. Zachary, Madam Carlyle's young... Aha, igazából a fiatalabb testvére halt meg. Valószínűleg megölték. Aha, de hogy öngyilkosságnak lett beállítva. However, Madam Carlyle suspects foul play and will not accept that he took his own life. I've prepared some information for you, so please do come and see me when you've finished your investigation of the crime scene. Okay. This is Mr. Zachary's room. To my right. A locked room murder mystery 47. I trust you'll get to the bottom of this. Ki kell derítenünk, hogy mi történt. Titkos ajtó! A hidden door. Hol? Hol nyílt ki? Hol a faszban nyílt ki? Ah, itt mellettem, fogyatékos vagyok, elnézést. It's a secret passage. This could explain how the door was locked from the inside. Aha. Titkos átjáró volt. És itt van egy térkép a mansionről. Aha, és itt jöttek be. Oké. Titkos ajtó. Okés. Szkennelni is tud a kamera? Throat markings indicate a rare, short-lived plant poison killed him. Spread shows time of death at around 10 o'clock last night. You do know your poisons, 47. Megmérgezték. Vagy magát mérgezte meg, a fasz tudja.
Mit kell még itt investigate-elni? Mit investigate-eljek még itt? Ja, a laptopot nyilván. Zachary was Cipők. shopping for new Wellingtons last night. Not exactly what you would expect from someone suicidal. Igen. Nem, aki megöli magát az előtte nem nézegeti az interneten a cipőket. Zachary's suicide note. Also, a sample of handwriting. It could be relevant to compare to other samples to establish its authenticity. I believe you've done a thorough search of the crime scene, 47. Maybe it's time to see the butler. I'm curious about the information he's prepared for you. Az inashoz most elvisszük a dolgokat, amiket tudunk információt, és még megkérdezzük, hogy ő mit tud róla. Az már biztos, hogy nem öngyilkosság lett, ez már 100%. I'm done with the crime scene. Did you establish a time of death? Zachary died around 10 o'clock last night. Well, that means the staff were off duty. And Madame Carlyle and her security didn't arrive until this morning. That leaves Madame's family and myself as the only persons here when he died. And before you ask, no, I do not have an alibi. I was alone in my office at the time of death. Hoppá! That's the material that I prepared for Az inas. Inasba rakta az testvérét. Hopefully that will help you keep track of your findings. Please come and see me when you've solved the case, and I will take you to Madame Carlyle. This is very useful information, 47. Kézírást kéne megnézni, mert ugye a gyilkos írta a levelet, ez fix. So how does one solve a murder mystery, 47? Motive, means, and opportunity, I believe. May I suggest you ask the suspects for alibis? Or perhaps do you prefer searching the manor for clues first? Jó. Nézzük meg. Kérdezzünk ki embereket, én nem mondó vagyok. So, how long have you been working here? About a month now. You're American. What on earth are you doing in this shithole? A girl like you belongs in clubs in London. I bet you're a great dancer. I don't like dancing. What about restaurants then? You like food? Great places. You should come visit. I'll take you somewhere really nice. Spend a few bucks. A girl like you deserves that. I don't know. Fel akarja szedni a bejárónőt, bazd meg. I think Patrick is giving you a really Can you hard tell me time. where You you deserve were better than that, yesterday Lawrence. evening? Fogd már, Barry Bonds! Sneaky butler, isn't it? He ratted me out. Elaine, give us some privacy, would you? Don't tell Mother, okay? She's really tense these days, and the last thing I need is more hassle. Na, te ölted meg? Blonde, Rosie. Te ölted meg? A hallal kell vallatni. I mean, how the fuck Te ölted meg? for an entire weekend in this shithole? I'm bored out of my mind. So, is that it? Te ölted meg, vagy nem? Creepy as hell. No ambition. Imagine deciding to live in a museum. You know, Father says Zachary and Alexei used to be two of a kind. He had a great future ahead of him. Miért van zseblámpa a szemüvegen? Gave up everything. Ez azért nem semmi detektív szemüveg, baszki. Thank God Daddy chose looks and brains over pedigree. Bármikor sötét van, csak így... Azt már nyomod is a nyomozást. That's all, I think I'll get back to my slow death. Hol voltál? Anything suspicious last night?
I reckon Zachary topped himself. I know I would have. Or perhaps Mr. Fernsby. I don't like him. He could have done it. He was with a staff member called Rosie. Zachary halál, akkor ki az a Rosie? Ez a csaj, akit söpörgetett az előbb? Rosie-t meg kell kérdezni. Just remembered I went for a stroll behind the greenhouse last night. Maybe that's where it is. What is? My lost button. The one you couldn't find at the grave. Hol van Rosie? Az előbb még itt söpörgetett. Ő lesz az ott? Nem. Mi? Istenem, itt az ablak nyitva mellettetek, ti barmok. Jó, meg kell kérdezni a többieket is. Ez micsoda itt? Lőszer volt? Ha. Rosie? Szavasz? Gregory Carlyle, can you tell me where you were yesterday evening? Oh, you're wondering about my alibi, Mr. Detective. Így van, így van. Well, I left Thornbridge around 8:30. Szóval elment innen, 7:30-kor. I wish I hadn't. Quiz night at the inn. On the other hand, staying here. Nem igazán érdekel senkit, hogy meghalt ez a csávó amúgy. Nem tűnnek szomorúnak így egyáltalán. The short of it, Zachary was very much alive when we left. I stayed for the last shout and I was back here just before midnight. Anything else you want to pry from my... Tell me Igen. about Zachary. Zach! Huh. Such a sad old sod. A bit heavy on the bottle. But who would blame Alkoholista him? volt. Only company he had was his rare plants and mother, who travels more than she stays here. Honestly, I can't say which is the bigger ball. He's better off dead. Az Is igen. that all? Anything else you'd like to tell me? Nothing really. I'm just enjoying the show. Our perfect mother obviously fucked up, didn't she? Faking her own death. You know, she's explained nothing to us. I think she's scared to own up to her own mistake. Aha. Igazából szarok rá, hogy ki ölte meg. Igazából annyi a lényeg, csak hogy... Tehát nekünk csak annyi számít, hogy megöljük a nőt. Az, hogy most kiderítsük, hogy tényleg ki ölte meg, az mocskosul nem számít, nem? Gregory Carlyle, can you tell me where you were yesterday evening? Surely I'm not a suspect. I need to account for everyone. Well, I spent the evening with my family, but I got an awful migraine and had to take to bed. Everyone can attest to that. I believe I went up when the boys sat down for a drink around 8 o'clock. Anything else you want to know? How did you feel about Zachary? I might as well be honest. His presence was always awkward. Senki nem nagyon How kedvelte. do you have a meaningful conversation with a man who only cares about plants? In my opinion, Alexa bears some responsibility for how this ended. És mindenki mondja, hogy a nő az eléggé Is that all? szarul csinálta a dolgokat, és hogy ő is okozhatta ezt, hogy hát öngyilkos lett, nem öngyilkos lett, de hogy nem segített rajta, hogy ne legyen az. Noticed anything else out of the ordinary? Nothing special comes to mind. Except, perhaps, I did get a feeling that Zachary was depressed. Depressed, not uh-huh. sad. I suppose he realized that he had no one with Alexa gone. Even Alexa must feel the pangs of guilt over that one, letting him believe she was dead. Aha. Then, guilt isn't her strong suit. Nem, az Alexa se, az a nő, akire jöttünk, hogy megöljük, ő se volt egy szent. Elég szarul csinálta a dolgokat, mert ugye a csávó, aki most meghalt, azt se tudott róla, hogy ő nem halt meg valójában. Hey, how you doing? Szóval
Hiker Carlisle, can you tell me about yesterday evening? We don't really see much of each other, my brothers and I. I suppose it takes our mother's funeral to bring us together, and even then, it's not like we sit on each other's laps. Now, let's see. Patrick, Gregory's son, disappeared straight after Hoppá! dinner. Gregory gyereke. I think he might be in some sort of trouble. Edward wanted to go as well, but Gregory convinced him to stay for a few drinks before they went off for a pint at the local... Gregory kölyke egyre gyanúsabb. I swear Gregory enjoys Edward's discomfort over staying here. I had a conference call with my New York office at 9, so I spent 3 hours on my laptop in my room and went straight to bed afterwards. I don't know about Emma. She did act a bit strange. Emma is furán viselkedett. You know, I bet she was making lists for changes needing to be done once she gets her hands on Thornbridge Manor. Quite the shock she had when Mother arrived during breakfast. Is there anything else you want to ask me? Tell me about Zachary. Did he act strange last night? You know, now you mention it, he was a lot more chatty than... Mi van ezzel az ajtóval? Megbolondult? He wanted to know about my connections in the publishing business. Apparently, a friend was already writing which strikes me as very... Hogy mi? Is that everything that you want? Micsoda? Nem hallom, hangosabban! Anything else you feel like mentioning? I may be wrong. Jó, I befejeztem. saw Fernsby, the butler, leave Zachary's room early this afternoon. And he seemed a bit startled when he saw me in the hallway. It's probably nothing. Oh, and one more thing. Please be kind to Edward. He can only take so much. Oké. Úristen, mennyi mindent elmondott. Fossok bele. Most nem nyomozós játék, ezt a csajt akarjuk megölni. A nyomozós játék lenne, nyilván nem fosnék bele. Hogy próbáljuk meg megoldani az ügyet, egy viccbű. Ez képöcs. Kit nem kérdeztünk még ki? Ez igazi detektív, meg ott fekszik benne a szekrénybe. Ó, ja, csak almát lehet felvenni. We're the new heads of the family after all. It is only fitting, she said. Well, Gregory put a Még hal? which was a surprise. Halat azt szeretem. He normally accepts his wife's outrageous behavior without batting an eyelid. But staying in his mother's bed so soon was just a bit steep, I suppose. I saw her rearranging the photos in the sitting room, hiding Madam in the back, and then moving Montgomery to the front. She's not right in her head. Why would she do that? He died almost 50 years ago. Thank God Madam Carlisle is still alive. Hello, sir. Have a lovely day. No good's gonna come of it. Stick to your own kind. You mean like Chris? He treated me like shit. All he wanted to do was play his stupid video games, never any romance. I deserve romance. Jaj, te szegény, jaj, jaj. So 41 guests will attend the funerals. Hallod? Itt vagyok, én vagyok a halas detektív, legyél szíves, tálalj ki mindent. I'm in trouble, aren't I? Így van. Jó nagy szarba vagy. Patrickkal volt. We met after dinner and I went home at 1 in the morning. He said he needed someone real to talk to. When he looks at you, it makes you feel like the center of the universe. Like a real princess. But Jó, now de jó he neked. just ignores her. What? Did you Would notice you mind anything out of taking a the few steps ordinary? away from me, Any please? Ki ez a nő? inside the house? No, we saw no one else. Mit csinál ez a nő? Except Patrick's mother, Emma. Miért jött ide és kiabált arcon? Talking when she came out and we had to Mi a hide. fasz? You won't tell her about me and Patrick, will you? She'd insist Madame Carlisle fire me. I'm sure of it. Too right she will.
She's always going on about how things will change once she's in charge of Thornbridge Manor. Well, he's under a lot of pressure. I think you are coming on a little too strong, mister. Mi? How are things coming along? Mi a fasz van ezekkel? Well, he's under a lot of Nézd, olvassuk el, hogy mi van? An idiot. That's what he is. Patrick nem lehet? Ja igen, most bizonyosodott be az alibije. Hogy együtt voltak ezzel a csajjal. De akkor ez a csaj se lehetett, de ez meg nem is volt gyanúsított. Edwardról még nem kérdeztünk semmit. Edwardtól még nem kérdeztünk. Bor. Ez itt? Nem. Ez. Szarok rá, hogy illegál action. Van valami, Mr. Fernsby. Mr. Fernsby levele. Halálos méreg. De nem ezzel ölték meg Zacharyt. Diary. Ha itt a naplója Zacharynek. Zachariásnak. That he and Alexa murdered their older brother Montgomery 46 years ago. Mi? And apparently, Mr. Fernsby helped make the murder look like an accident. Aha! Mr. Fernsby gyanús. Didn't commit the murder, but I think you have enough evidence to convince Madame Carlyle he did. Aha, és most szarunk rá, hogy nem ő követte el. Handwriting doesn't match the suicide letter in his room, proving he didn't write it himself. Maybe you should tell him you are ready to present your findings. Unless, of course, you want to do some more detecting, 47? Szóval ráfoghatjuk a csávóra. Nem ő ölte meg, ez fix. De ráfoghatjuk. Jó, ráfogjuk szerintem. Most ez egy detektív játék lenne, akkor nyilván kideríteném, hogy ki volt tényleg, mert szeretek amúgy detektívkedni. Kiderítsük? Jó, derítsük ki, hogy ki volt tényleg, most baszki. Don't get your knickers all twisted. I'm telling you, she's not fit to be in charge anymore. Meg kell találni ezt a csávót, akitől még nem kérdeztünk semmit. Mi is volt ez a csávó? Hogy hívták? Edward. Szóval rá tudjuk fogni. Rá tudjuk fogni erre a csávóra. Hogy mi is ez? Bejáró. Bejáró úr. Valami ilyesmi. Rá tudjuk fogni. Még Edwardot megkérdezném. Hol lehet Edward? On top of everything, Rosie thinks she's in love with young Patrick. I mean, that's a breaking heart happening if I ever saw one. Poor thing. And that detective asked to come here. Madam Carlyle... Azt a kurva, amúgy nagyon szép helyen van ez birtok. Beledobjak egy érmét? Kíváncsi vagyok, mi történik. Semmi. Oké. Okay. Csak ezt gondoltam. Jó, szerintem nem itt kint lesz. Ő az, nem? Professor Edward Carlyle,
Can you tell me your whereabouts for last night? Oh, yes, this dreadful business with Zachary. I stay at the local inn. You see, I prefer not to spend the night here at Thornbridge Manor. My brother Gregory came along for a nightcap. He'll never admit it, but I think he understands that I find this whole thing upsetting and wanted to provide some comfort. I believe we went to the Stag's Head around 8:30. Anything else I can do to help? Can you tell me about Zachary's behavior last night? 7:30-kor találkozott utoljára Zacharival. Sure, he was upset by Mother's supposed death. We were. But he seemed more engaged than usual. You should ask Rebecca, they had a long talk. Rebeccával beszélt sokat. He left Thornbridge Manor in nearly 50 years. His plants, mother, and the staff, all the company he had. If that's all, I have a... Did you notice anything else out of the ordinary? You mean apart from the fact we came here to bury our mother and she shows up alive and kicking? Zachary found dead in his bed this morning? Or perhaps that the planned funeral is still taking place and I have to do the eulogy? And mother will surely have strong opinion on it afterwards. I can't breathe. Excuse me. Rebecca és Emma maradt. Rebeccával kéne beszélni még egyszer, mert tudjuk, hogy nagyon sokat beszélt vele. Vagy még egyszer nem lehet beszélni emberekkel? Nem, még egyszer nem lehet beszélni emberekkel. Tehát vagy Rebecca volt... Tehát vagy Rebecca volt, vagy Emma. Questioned. Mit mondott? Még lehet ő is, nem? Vagy nem, azt mondtuk, hogy nem. Jó, esetleg egy... meg tudnánk nézni a kézírásukat. Nem lehet többször kikérdezni őket, de esetleg meg tudnánk nézni a kézírásukat, hogy az milyen. Fel kéne menni az emeletre. Egy plútot még nem találtunk meg amúgy abba a szobába. Zakariás szobájába. Merre is volt Zakariás szobája? Halat vegyük elő, mert az segít. Bathroom. Received the vault token for the Milton Fitzpatrick London Bank. Did I understand correctly that I should give it to Rebecca in case of your death? Exactly. She holds the other one. I want her to have the file on Arthur Edwards if I die. You're not fearful she will be in trouble if she knows? She will start digging when she realizes things don't add up, inevitably getting her in trouble. I'd rather she knew who she's up against. She's clever and resourceful. Who knows, maybe she'll be able to hit him where it hurts. But I don't want her to get involved prematurely. Hopefully she'll never have to get involved at all. Nem akarom lezárni a nyomozást, meg akarom tudni, ki volt az. You faced great obstacles too, I know. Ez a szobája Zakariásnak. Kéne még lenni egy darab nyomnak. Kukizzuk meg? Még egyszer ezt a könyves részt. Itt valamit nem találtam meg, ugye?
valamit nem találtam meg, azt írta. Még egyszer nézzük meg. Zachary's room. Igen, egy darabot nem találtuk meg ott abban a szobában benn. Be lehetett menni innen oldalról. Ha ide nem mehetek be. Aaron Ford Jr. calling from Morton. Itt kin. Sir? Aha. Mit nem találtam itt meg? Mit nem találtam itt meg? Hoppá. Aha. Be lehetett itt látni. Tehát ez nem volt egy igazi tükör, ez egy ilyen egyoldalú tükör volt. Én nem tudom, mit nem találtam meg. Jó, mindegy, erre még kíváncsi vagyok. Ez itt micsoda? Ez itt milyen szoba, és miért nem mehetek ide be? Ott van még egy könyv. Ide be kéne menni. Hey Ron, did Yates mention anything about the Carlisle account? Yes, I'm calling now. It's all gone. Ron and I haven't been briefed about shit. What the fuck do I say to Carlisle? I feel completely blindsided here. I have no idea what's going on. It's all gone. Valami eltűnt. No, she's calm as ice. It's just not natural. Nobody's that calm. It's gonna end in murder, I'm telling you. Nézzük csak meg, mi volt ezen a laptopon. Lawyer's laptop. This all confirms that Arthur Edwards stole everything from Madame Carlyle. Perhaps you should let her know how bad it is, 47. Alexa Carlyle lost control of all her assets, including Thornbridge Manor. Tehát, hogy már ez se az övé, amiben most éppen vagyunk? Szállna ki. És ez mi? Miért van mindenhol titkos ajtó? Úgy őket be tudom pakolni ide. Hú, de nehéz. Ő nagy darab.
Na, akkor most menjünk be oda. Ennyi? Ennyi van itt? Aha. Megint egy titkos szoba, bazzeg. Rebecca szobája. Aha, ez jó, ez hasznos lehet. Ő még gyanúsított. És miért volt átjárása abba a szobába? Aha, konferenciahívásban volt, akkor egy ember maradt, bebizonyosodott. Az egyetlen suspect az ő, Emma, vagy még maradt Fernsby is. Painting. Aha, szóval ez nyílott mind a két irányból. Mit mondott a cseléd? Hol volt? Ő mondott valamit, neki van valami kifogása, de alibije nincs. Working in his office last night. Fernsby. Vajon tényleg ott dolgozott? Hol lehet az office-a? Fernsby office-a. Fernsby irodáját kéne megkeresni. Melyik ez itt? Aha, ezt ki tudom nyitni. De úgy, hogy nincs itt senki. Az vagy, ha itt söpörget, akkor azzal... Elhúzná innen? Most komolyan. Ide be akarok menni. Itt fog kiderülni az igazság. Folyat a csap, hallod? Folyat a csap, hello. Nem igaz, hogy nem veszi észre. Nyilván már, bazd meg. Jó, megvárjuk, míg bemegy oda. Menjél már! Nem fog bemenni? Lehet, hogy nem fog bemenni. És ha bedobok oda egy coint... Excuse me? Is that those bloody kids messing around again? Okay. Így is, ez is egy megoldás. Aha. A keychain pendant for the greenhouse. Greenhouse. What's that doing in Emma and Gregory's room, I wonder? And why is the key missing? Now this is interesting, 47. A letter from Emma's mother. Emma anyja. Emma is the illegitimate child of Alexa's late older brother, Montgomery. And listen to this. She claims to have witnessed Alexa and Zachary murder him. The plot thickens. Nézzük csak. The greenhouse. Aha. Akkor vagy Emma volt, vagy Mr. Fernsby. Még mindig. Mr. Fernsby nem valószínűleg, de Emma volt valószínűleg, mert itt azt írja, hogy... Hol van? Emma. A letter from Emma's mother.
ahol Emma és Gregory vannak. Emma apja Montgomery volt. Alexa és Zakariás idősebb testvére. Aha. És a két fiatalabb megölte. Úristen, nagyon nagy kavarodás van. Greenhouse. Meg kell nézni a Greenhouse-t. Jó, kimegyünk. Szerintem ez lesz az utolsó hely. Itt most kiderül minden. Nagyon valószínű, hogy Emma ölte meg végül Zakariást. Úgy tűnik. Legalábbis én most erre gyanakszom. Itt kell lennie valahol a Greenhouse-nak, nem? Ott van. Na, erre most már nagyon kíváncsi vagyok, hogy ki az igazi gyilkos. Ez nem érdekes nekünk, ez a sztori. Bót ki. Aha. Broken lab equipment. Nemrég használták. Biztos, hogy az Emma meg a Gregory volt. Az Emma meg a Gregory használta. Itt még van egy clue. Ez itt? Nem. Ez csak egy rádió, ezt csak be tudom kapcsolni. Missing range. Ezt kéne megjohnizni? Várj, fényképezni kéne? Fényképezni kéne, akkor az volt az a clue. Szkennelni. Biztos, hogy ők voltak. Igen. Female, age 65 to 79, 60 to 64 kilograms. I'd say Madame Carlyle is next in line for a poisoning. Meg akarják mérgezni Madame Carline-t is. Emma a gyilkos. Jaja. Emma a gyilkos, mert tudja. Emma a gyilkos, mert kiderült, hogy tudták róla, hogy ő egy gyilkos. Tehát ezért megölte még. A lényeg. Hol van? Most lement? Emma az, és téged is meg akar ölni. Ja, még nem neki mondjuk, jó. Hát Madame Carlyle-t is meg akarják ölni, mert ő is tudja, hogy még korábban, 46 évvel ezelőtt, vagy valami ilyesmi? Vagy ez nem ugyanaz a gyilkosság? Tehát volt még egy gyilkosság, amiben az Emma szintén benne volt. És Madame Carlyle erről tud, és most őt is meg akarják ölni. De várjál, hogyha nem mondom el neki, akkor csak szimplán meghal, nem? Tehát, hogy akkor úgyis megölik. Őt is megmérgezik. Na, most hogy fogom megölni? Most teljesen belevetettem magam itt a nyomozásba, de azon nem is gondolkoztam el, hogy ezt a nőt most nekem meg kell ölnöm. Szia Bandana, összepattintottad a monitort?
This is Madame Carlyle's office. Please step inside. Your detective skills have gained you access to the Lion's Den, 47. Now, go claim your reward. So, Mr. Whitmer, you've reached a conclusion. Így van. Please, go ahead. Emma volt. Your niece, Emma Carlyle, murdered your brother Zachary. My niece? Emma is not my niece. She's my daughter-in-law. And your niece. Emma is the illegitimate child of your late older brother, Montgomery. Yeah. Who you and Zachary killed 46 years ago. That's preposterous. Helyes. You asked me to find out what happened to Zachary. Would you rather not know? No. No, go on. I found a letter from Emma's mother, Jane, who was the fiancée of your older brother at the time of his death. She witnessed how you and Zachary pushed him off the balcony. She believed you did it to steal the Carlyle empire from her and her unborn child. And she raised Emma to reclaim what she lost. Marry heir Gregory, get revenge, and secure the Carlyle empire for her bloodline generations to come. Emma is the daughter of Montgomery and that local girl, Jane. Így van. Well, the girl got it wrong. I didn't steal anything. I did what was necessary to protect the future of the Carlyles. Montgomery wasn't cut out to take over from father. All heart and no balls. Mitől kezdett el így vízhangozni a nő? Her installment as the lady of the house, seizing the opportunity to stage Zachary's suicide. She did her homework, used a poison made from one of Zachary's rare plants, found old floor plans from Thornbridge Manor to gain access to his room through a secret passage. That scheming bitch. More than you think. I found proof that she will try to poison you next. Well, I'll have to take care of that. Thank you, Mr. Whitmer. You have not disappointed. I promised you I would Reméltem reward is. you generously if you solved the case. So, what do you suggest? I want the file you have on Arthur Edwards. Edwards, the constant. But how do you... Oh, I see. I expected you might show up. Rájött most, hogy mi vagyunk azok. Help me. But I've been wrong on so many things lately, so why not this one? I will give you the file on Edwards. You've earned it. I don't suppose I could convince you to deal with my daughter-in-law now you're here. I would like to see Ugye tudja, hogy most jött rá, hogy... No? What a shame. I'll have to see to it Hát some igen. other way then. Szóval most jött rá, hogy mi vagyunk a bérgyilkosok, akik azért jöttek, hogy megöljük őt. The file you want is in the safe. God, I hope you get Edwards and make him hurt. I need some privacy. Thank you. How are you, sir? Ott a készfájl. Good work, 47. That's the file on Arthur Edwards' security. És csak megyek és megölöm amúgy. Care of Madame Carlyle. Hát most akkor... Mission complete. Hát de tudta, hogy én vagyok az, és így is kiment a teraszra, vágod? Hogy lehet valakinek ilyen kevés esze? Ha rossz helyen járok. Tehát még be is ismertük, hogy mi vagyunk azok, akik azért jöttek, hogy megöljük. És még így is kiment a teraszra. Egyedül. Meg csak utána ment, az kilöktem, mint a szar. Mi a fasz? Nem mondanám ezt okos húzásnak, mármint így tőle. Hol tudok kimenni? Csak ott?
Hát jó. Igazából meg vagyunk. És most már legalább van is értelme a nő temetésének. Tehát, hogy most már tényleg el kell temetni. Ennyi. Mindenkinek jó. Minden jó, ha a vége jó, nem? Mindenki boldog. 47. They're everywhere. Go, get out. It's the Constantine. Shit. Ajaj. Pattints be! A családi üzelmeknek vége. Három csillagot kaptam. De még azt is kiderítettem, hogy ki volt az igazi gyilkos. She will know what to do. I wish there had been more time. Ajaj. And then there were none. Thank you, Miss Burnwood. Now, it's my turn. Hello. Nagy a szar. Stay down. Boss wants you alive. Yeah? How about now? Ez kampó. Ugye? Aha. Walk away. Or what? You gonna take us all on? Felismert minket. Érdekes, hogy ő felismer minket, eddig senkinek nem sikerült. Bazd meg. You think you've won? 47 is out there. And 47 never misses his mark. Soha. Neither do you, Miss Burnwood. That's what makes you valuable. You're delusional. You think I would betray 47? Trust me, you owe him nothing. What is this? I told you we could help each other, and I meant it. I look forward to your call. Aha, 47-es ölte meg a szüleit? Az áll a készfájlban, amit adott neki. Gray is gone. Go to Berlin and stay out of sight. We're all that's left now. Az komoly, bazd meg. Az komoly. Na jó. A Hitmanből mára ennyi lesz. Aztán majd este találkozunk a Quarryval. Addig is kellemes napot mindenkinek, és köszi, hogy itt voltatok.